Sziasztok, majd nagyon kedves barátommal és egyben az asztrológusommal fogunk beszélgetni, mert egy picit rólam lesz szó, és nagyon furának érezném, hogyha én beszélnék csak önmagamról, meg egy picit olyan visszatetsző dolognak, úgyhogy magáról a munkámról és a tevékenységemről, meg az idevezető útról fogunk egy picit beszélgetni Modi barátnőmmel. Na hát akkor kérdezz rólam, légy szíves, valamit. Sziasztok! Amikor én elkezdtem az atához járni, és valaki megkérdezte, hogy hova megyek, akkor azt mondtam, hogy az atához, aki stressz és blokkoló terapeuta. És akkor megkérdezték, hogy mit csinál. Mondom, fogalmam nincsen, igazából atáskodik. Úgyhogy én most szeretnélek téged megkérni, hogy magyarázd el nekünk, légy szíves, mi is ez a blokkoldás? Hát ez egy nagyon jó pofa kérdés egyébként. De nem egy nehéz dolog, csak nagyon sokáig tart rá válaszolni, de megpróbálok nagyon egyszerűen. Igazából a blokkoldás az maga annak a segítése energetikailag és lelki szinten is, hogy az adott gátjainkat levegyük, illetve levetkőzzük azokat a problémákat, amik az életünk során felhalmozódtak, és egy-egy programba összpontosultak, vagy gyűltek össze. Ezek általában negatívan befolyásolják az ítélőképességünket egy-egy élethelyzetről, vagy egy-egy életterületről, és nagyon fontos az, hogy tiszta képünk legyen, és reális. Mert azt gondolom, hogyha egy reális képünk van a világunkról, meg a körülöttünk lévő helyzetekről, akkor azért sokkal könnyebben járunk el bizonyos dolgokban. És nyilván ennek megvan a megfelelő technikája, hogy hogyan történik. Az is, amit a vendég lát, vagy amit te láttál, hogy mindenféle mondatokat kell írnod, SMS-eket kell küldened, stb. Ezek ugye nyilván adott technikák, és igazából ennek a csoportja a stressz és blokkoldó terapeutaság. De ez az egész, ez azért úgy kezdődik, hogy te megállapítod, hogy mi az én blokkom. Nyilván. Ehhez használok ugye cigánykártyát, Igen. vagy tarókártyát, meg mindenképpen a beszélgetésünket is. Tehát fontos, hogy lássalak téged. Hogy egy-egy dologra hogyan reagálsz, amiről mi beszélgetünk. Igen, mert nekem is voltak ugye nagyon régről hozott blokkjaim, Igen. de már ebből az életből, tehát mindenféleképpen, Igen. tehát nem ilyen nagy karmikus dolgokról beszélünk mi, Persze. hanem ebben az életben, amik kialakultak, akár szülői, akár iskolai, akár óvodai, akármilyen életterületen, és akkor ezekre kaptam meg én is természetesen a kis oldómondataimat, Igen. a kis házi feladataimat, és erre vannak különböző módszerek, amik még ezt elősegítik. Így van. És csak ez most így magánvélemény, ezek működnek, ezek a blokkoldások. Persze, én is azt tapasztalom, hogy teljesen, működnek. és ezáltal, hogy a blokkok oldódnak, lazulnak, ezáltal a stresszes helyzetek is kezdenek elmúlni. Vagy Igen. nem annyira feszülten reagálja le az ember olyankor már ezeket a helyzeteket. Igen, végül is két dolgunk van. Az egyik az, hogy a lelkünket fókuszáljuk A-ból B-be. Tehát nem a negatív felé, nem az akadály felé, hanem a pozitívum, a lehetőség és a remény felé. Ez nyilván az oldómondatoknak köszönhető. Hogy én mire programozom rá magam. Ezért is szoktam mondani, hogy az oldómondatokat mindenképpen értelmezve kell mondani, meg hittel kell mondani, elhíve azt, amit én mondok. A másik része az nyilván már az én harci feladatom, erre írjátok az SMS-t mindig. Ez ugye egy energetikai kezelés, akár a reiki, vagy az univerzális energia, vagy a prananadi, vagy stb. Nyilván ezeket én mind tanultam, azért is tudom őket használni, vagy azért tudom ezt a blokkoldás során használni. Úgyhogy igazából ez a két dolog, ami összetevődik, és amitől ilyen indokolatlanul boldognak érezhetjük magunkat mellékhatásként,
amikor én dolgozom. Úgyhogy ennyire egyszerű ez az atáskodás szerintem. Most viszont én kérdezek tőled, jó? Mert én azt gondolom, hogy most jól elmondtam, hogy én mivel foglalkozok, de fontos a vendégnek a véleménye, és azt tudni kell, hogy a Modi, mielőtt barátok lettünk volna, előtte ő vendégem volt, és teljesen ismeretlenként én dolgoztam ő rajta egy-két alkalommal, úgyhogy most téged, mint vendégként szeretnélek kérdezni, tehát emlékezz vissza kérlek arra, hogy mi az, ami miatt jó volt hozzám járni, vagy amiben én tudtam neked segíteni annak idején. Amikor először voltam nálad, mint vendég, találkozásunk után másnap, mert mint mindenki, én is aznap szerettem volna menni, de másnap lett belőle. Ahogy eljöttem tőled, akkor ott egy nagyon érdekes technikát alkalmaztál, igazából mai napig nem tudom a nevét, de egyből jött egy teljesen pozitív visszajelzés egy SMS formájában. Mert hogy nagyon... nem tőlem, hanem az illetőtől, akivel kapcsolatban oldottunk? Igen. És sokkal, nekem az borzasztó megnyugtató volt, és a mai napig, de hát most már mint barátok, de mint vendég, a mai napig bármikor kereshettelek téged. Akár SMS formájában, akár telefonos beszélgetés, és ha nem is aznap vagy másnap, de kaptam tőled mindig visszajelzést, hogy nyugi, ez teljesen természetes, és vetted a fáradtságot, hogy elmagyarázd nekem azt, hogy igaz, hogy most nyakig ülünk a kakiban, de ez jó nekünk, és tényleg jó lett belőle. Tehát én a saját bőrömön tapasztalom, hogy én mennyit változtam az akkori énemhez képest. Én most is mocorgok és mutogatok, de akkor egy ilyen zizgő, ideges, feszült, mindenkinek megfelelni akaró emberként működtem, látszottam, és most már 3-4-szer meggondolom, hogy tényleg bele kell mennem egy helyzetbe, illetve az a helyzet tényleg olyan negatíve, mint ahogy én első nekifutásra gondolom, és már tudom azt mondani, hogy köszönöm, hogy ma otthon lehetek, mert pihenhetek, vagy az otthonomat takaríthatom, vagy olyan dolgot csinálhatok, ami nekem jó. Igaz, hogy nincs például aznapra munkám, de ezt is tudom értékelni, mert a pozitív oldalát nézem a dolognak, és ez az egész családom számára azért megnyugtatóbb, mint hogy egy ideges, feszült anyuka rohangál a házban. Hát nagyon-nagyon örülök, hogy én hozzá tudtam ehhez kapcsolódni, ehhez a sokfajta segítséghez, mert azért valljuk be, hogy azért egy nagyon jó asztrológus is vagy, és egy nagyon érdekes életformát is élsz, de nagyon örülök, hogyha tudtam egy kicsi részben is, de segíteni abban, hogy boldogulj az élet útvesztőiben. Úgyhogy én nagyon köszönöm azt is, hogy segítettél nekem a munkám bemutatásában, és aki nézte a videót, annak is nagyon szépen köszönöm a bizalmát. Sziasztok! Sziasztok!